Devonban, a Temár csendes völgyében található egy kikötő, amely egykor fontos ipari csomópont volt. Morvelham ma ismét megtelik élettel, ahogy egykor 7. Edward uralkodása alatt. Alex Leglands és Peter Ginn régészek, valamint Ruth Goodman történész visszautazik az időben, hogy egy teljes évig az Edward-kori gazdák életét éljék. A korábbiak során mészkőműtrágyával tették termékennyé a talajt, és a szántással is megpróbálkoztak a korabeli technológia segítségével. Nyomni kellene, nem? Állatokat vásároltak, kertészkedésbe fogtak, és halásztak is. Január van. A csapat most Devon egykori gazdagságát megalapozó iparágában, a bányászatban próbál szerencsét. Egy valamit megtanultunk. Többé nem morgunk a birtok miatt. Ez az. És a csipkeverésben. Figyelem, amit csinál, különben nem lesz belőle pénz. Sosem lesz, ha így haladok. Gyakorolni kell. Vajon képesek megfelelni a kihívásnak? Gyerünk! Versenyt kell futniuk az idővel, hogy elvethessék a gabona magját. Vesszél! Fenékig! Elijesztettük a gonoszt, minden rendben. Edward-kori birtok. Lassan. Jó, Devonban, a legkeményebb téltomból. Jól van, tovább. Nagyon kíméletlen. Most éppen jégdarab hullik ránk. Egy nagy csapat éhes tehén várja, hogy végre beszórjuk a szénát a karámba, hogy neki láthassanak az evésnek. Telente a gazdálkodóknak kétszer kellett megetetni az állataikat, hogy átvészeljék a hideg időszakot. Elképesztő ez az idő. Egyrészt hasznos, mert sok kártevőt és lárvát elpusztít, de tönkre is teheti a gazdaságot. Jég borítja a talajt, ez azt jelenti, hogy semmi nem nő rajta. Az állatoknak nincs mit enniük. Ezek a jószágok pedig igen hamar megéheznek. Jól van, ez az, gyerünk! A csapat nagy feladata a gabonatermesztés lenne. Az elmúlt hónapok hideg időjárása miatt el kellett halasztaniuk a tervet. De ha a magok nem kerülnek rövidesen a talajba, augusztusban nem lesz mit betakarítani. A talaj még teljesen át van fagyva. Egyszerűen kőkemény. Ez pedig azt jelenti, hogy lehetetlen szántani. Ez az év legfeszültebb időszaka. Reméljük, hogy a nehezén már túl vagyunk, és gyertyaszentelő boldogasszony idejére már vége lesz a télnek. Az Edward-kori gazdálkodók fontos fordulópontnak tartották február 2-át, a gyertyaszentelő ünnepét. Sok apró versike is született az időjárással kapcsolatban. Az egyik így szól. A gyertyaszentelő tiszta időt hoz, a tél fele még előtte taporog. Nem egy nagy költemény, de a lényege az, hogy ha február elején tiszta égbolt látszik a fejünk felett, akkor még javában benne vagyunk a télben, és még bőven lesz benne részünk. Ha viszont esővel köszönt be az ünnep, akkor a télnek vége, és az idő javulni kezd. Ellenkező esetben a fagyok újra támadnak. Ez persze csak népi hiedelem, de lehet benne valami igazság. A helyzet az, hogy kezdek komolyan aggódni. 3 hét van hátra a gyertyaszentelőig. Alex csak reménykedhet abban, hogy az időjárás megváltozik, és mielőbb vetemény kerülhet a földbe. A birtokot a 19. században alapították, hogy élelemmel lássa el Morvelham, a virágzó kikötő és falu népét. A környéket a föld mélyének kincse tette gazdaggá. 1844-ben egész Európa legnagyobb rézlelőhelyére bukkantak ezen a vidéken.
több ezer tonnányi ércet hoztak a felszínre a bányákból, amelyet ezen a vasútvonalon szállítottak a rakpartra. Ez a felfedezés tette Morvelham álmos falucskáját Anglia legforgalmasabb édesvízi kikötőjévé. Errefelé a gazdálkodók gyakran egészítették ki jövedelmüket bányászattal. Alex és Peter a síneket követve halad a bányák felé. Kísérőjük két szakértő, Rick Stewart és Phil Hurley. Egy gyertya. Egy gyertya. Kiadva. És egy maréknyi agyag. Egy kis agyag, amivel ide tapasztjuk. Ezt használták, amikor ez a bánya a fénykorát élte? Igen, gyertyákat alkalmaztak a római időktől kezdve egészen a 20. századig. Megfelelő olcsó világítási mód volt. Szóval nem volt semmilyen más világító eszközük? Valami lámpa vagy ilyesmi? Nos, van itt valami, ami csúcs technikának számított az Edward korban. Ez itt egy karbidlámpa. Nagyjából 1901 vagy 1902 környékén jelentek meg. Tehát pont az Edward korban született. Ez volt akkoriban a legmodernebb. Szét kell szedni, és látható, hogy két üregből áll. Megfognád ezt? Az alsóba kerül bele a kálciumkarbid. Jól telerakom vele. Ezt is megfognád? Köszönöm. A kalciumkarbid valami mészkőszerűség? Tulajdonképpen a mészkő előállítás egyik mellékterméke. Ennyi elég lesz. Rátesszük a felső tartályt, amiben meg víz van. Megnyitjuk ezt a vékony kis szelepet, ezáltal a fönt lévő víz lassan lecsepeg az alsó tartályba rá a karbidra. Így acetilén-gáz keletkezik. Értem. Ami ezen a kis fúvókán távozik. Ha meggyújtjuk, égni fog. A tükör felerősíti A a legjobb fényt. ebben a szerkezetben, hogy nem tud elromlani. Igen, ezek bombabiztos szerkezetek. Csodás technológia. Rick a George és a Charlotte bányát mutatja meg a csapatnak, amelyek alig 100 méternyire találhatók a házuktól. Ezek a bányák évente közel 1 millió tonna rezet szolgáltattak, és ezt mind kézzel bányázták ki. A vájárok napi 8 órát, heti 6 napot töltöttek a föld alatt. Sötét, levegő nélküli terepen dolgoztak. A halálszele ott járt körülöttük. Ha valaki egy függőleges aknába zuhant, ritkán élte túl. Ez a fémbányászat lényege. Talán szénbányában már jártatok, ahol viszintesen haladnak. Felejtsétek el, ez függőlegesen megy. A fémérceket vertikálisan kellett kitermelni. A magasabb érctartalmú kőzetet kellett megtalálni, aztán kibányászni. A fagerendákat azért hozták le, hogy ezek a függőfalak ne omoljanak rájuk. Hozzájuk csatlakoztak itt az alapfalak. Ahogy a bányászok egyre mélyebbre ástak, egy újabb gonddal, a talajvízzel is meg kellett küzdeniük. Ez aztán jó nagy kerék. Igen, 5,5 méter az átmérője, de a korabeliek között kicsinek számított. Mire használták? Ez működtette a vízpumpákat. Alattunk még 4 szint található, amelyek már a folyó szintje alatt vannak. Ezért kellett pumpálni. Kiszedni a vizet. A pumpákkal? Tehát kívülről vezették be a vizet a kerékhez, ami a benti vizet pumpálta ki. Bentről kifelé? De a víz kipumpálása költséges volt. A rezet tartalmazó ércek kibányászása így egyre drágábbá vált. Ez a bánya 1869-ben zárt be. Az 1860-as években indult meg az import, főleg Észak-Amerikából és Dél-Ausztráliából. Az ilyen kisebb bányákban egymás után hagyták abba a kitermelést, mert nem bírták a versenyt. Az Amerika északi és Ausztrália déli vidékén működő hatékonyabb, nagyméretű bányák a Devon és Cornwall környéki részkitermelés végnapjait jelentették. Ám voltak olyan lehetőségek, amelyek révén pénzhez lehetett jutni a bányák közelében. Na, itt is vagyunk. Rick és Phil egy feledésbe merült módszert próbálnak ki. Ez a víz a bányából érkezik, igaz?
Igen, egészen a mélyből. Több réteg kőzeten halad át. Biztos, hogy sok réz oldódhat benne. Ezt szeretnénk kinyerni a vízből, hogy aztán eladhassuk. A korabeli földművesek ötletesen próbálták meg kiválasztani a vízben oldott rezet. Először is egy olyan vájút állítottak fel, amelyen átfolyik a bányából csörgedező víz. Így már jó is lesz. Szegény Phil. Most éppen derékig gázol a sárban, hogy jó helyre kerüljön a tartályunk. Na már jön is a víz. Ó, látom már. Itt a víz. Csepeg, csepereg. Phil rozsdás vaslemezeket helyez a vájúba. Nem vagyok vegyész, úgyhogy avasd be az itt lezajló kémiai reakció lényegébe. Nos, tudjuk, hogy a réz ott van a vízben, ami a bányából érkezik. Ez a réz helyet cserél a vasoxiddal, vagyis a rozsdával, ami a fém felületén található. A vége az lesz, hogy ezeket a lemezeket réz fogja borítani, a rozsda pedig a vízzel távozik. Ilyen egyszerű az egész, ami itt történik. A rezet azután le lehet kapargatni a fémlemezről. Őha! Töltsük fel ezt a tartályt, jó rozsdás legyen. Sokan foglalkoztak ilyesmivel? Igen, elég gyakori jelenség volt. Néhányan összeálltak, és ezzel is foglalatoskodtak. Igyekeztek minél több rezet kinyerni, amit csak lehetett. Régen mi is gondolkodtunk azon, hogy ki kellene próbálni, de soha nem jutottunk el a megvalósításig. Úgyhogy mi is ugyanolyan kíváncsian várjuk a végeredményt, mint ti. Ez a fém kinyerésének egyik legegyszerűbb módja. Az elkészült szerkezetet néhány hétre magára hagyják, hogy a természet tegye a dolgát. Február 2-a gyertyaszentelő napja. Esik az eső. A néphiedelem szerint az idei télnek ezennel egyszer és mindenkorra vége. A kemény időjárásnak azonban talán némi előnye is volt. Mivel mostanában naponta kétszer etetjük az állatokat, mintha közelebbi kapcsolatba kerülnének velünk. Kezdjük megismerni egymást, már bízunk a másikban. Remélem, amikor majd kihajtjuk őket, nem lesz semmi gond velük. Nem kell a világ végéig hajkuráznunk őket. Annyira édes, imádnivaló teremtmények. Rövidesen itt a tavasz, a birtok megtelik élettel. Alex meghívta Ronald Hutton professzort, a helyi folklór nagyismerőjét, hogy biztosítsa az almaültetvények bőséges termését. Nagyon örvendek. Üdv A újra itt. ceremónián Ruth lánya Eve is megjelent. Gond van a fákkal? Szeptember-október táján kijöttünk ide, és egyetlen szem almát láttunk, talán azon a fán. Összesen egy gyümölcs. Úgy érezzük, valami komoly baj lehet a gyümölcsössel. Ez a fa a csapat vezetője. Ha őt felbátorítjuk, a többi követni fogja. Csak őt kell rendbehozni, ennyi az egész. Tradicionálisan hogy zajlott az ilyen? A vesszélszertartást kell alkalmazni. Ez azt jelenti, hogy énekelni kell a fáknak vagy az állatoknak, mindennek, amit a gazdaságban tartunk, hogy jobb eredményt produkáljanak. Az almafa az egyik tipikus alany. Mi kell hozzá? Először egy edény. Itt van egy nagyobb tál. Így könnyebb lesz innunk. Eredetileg cukortartó, de most mindegy. Nem számít. Jó kis hideg, tiszta almabor. Most pedig fognunk kell egy kis kenyeret. Félbetörjük és belemártjuk az almaborba. Rárakjuk a fa törzsére, amitől az almafának jobb lesz. Az ebből falatozó madarak kicsit becsípnek, ettől egyre hangosabban énekelnek, és a fa jobban érzi magát. Vágjunk is bele. Rendben. Jó almafa, megáldalak téged. Hozz színpompás virágot, érlej zamatos gyümölcsöt nekünk. Legyen tele almáiddal kalap, kötény, szakajtó. Hurrá! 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 Elijesztettük a gonoszt, minden rendben. Most hagyományos köszöntőt mondok a társaságnak.
A veszély áldását énekben kérem rád, kísérjen szerencse ebben az új évben, kísérjen szerencse ebben az új évben. Egészségünkre! Bravo! Veszél! Fenékig! Veszél! Fenékig! Fenékig! Két hónappal ezelőtt a fagyos időjárás miatt el kellett halasztani a szántást. Most, hogy enyhült az idő, Alex és segítője Megan Elliot végre előkészítheti a talajt a vetési munkálatokhoz. Gyerünk, nagyfiú, szántsuk fel a földet. A szántás fellazítja a talajt, és az Alex és Peter által kiszórt mészkőműtrágyát is beforgatja. Jó látni, hogy a mész végre bekerül a talajba. Elképesztően fárasztó munka volt. Megőrültem volna az egész kárbavész. Alex a két igásló Tom és Prince segítségével lát neki a szántásnak. Gyerünk, Princey! Óriási élvezet, hogy itt kint lehetek. A lovak remekül végzik a dolgukat. Sosem szántottak még, és egyszerűen kiválóak ebben is. Bár már léteztek traktorok, az Edward-korban minden korábbinál több igásló végzett munkát Nagy-Britanniában. Gyerünk, fiúk! Az Edward-kor minden kétséget kizáróan a mai modern világ hajnala. Megjelenik az autó, a repülőgép. Számomra elbűvölő, hogy mindezen újítások ellenére az emberek lovakkal szántottak. Mert erre a munkára ők voltak a legjobbak. De Alex öröme nem tart sokáig. Úgy fél percig végre azt érezhettem, sinem van az egész növénytermesztésünk. De belebotlottunk egy nagy kőbe. A kődarab eltörte az ekevasat, vagyis azt a pengét, ami a földbe mélyed. Ez azt jelenti, hogy nem szánthatunk tovább. Mert ha megpróbálnánk, az eredmény rémes lenne. Amíg Alex meg nem javítatja, nem folytathatják a munkálatokat. Itt a mese vége. Na jó, gyere! Február közepén járunk. Ilyenkor nem sok a bevétel a földeken. A gazdálkodók más források után néztek. Az egyik pénzkereseti lehetőség a bányászat volt. A csorgató vájút 1 hónapja helyezték ki, de egyelőre nem sikerült rezet megkötni vele. Rick és Phil azonban egy másik módszert is tud, amellyel az Edward-korban pénzt szereztek az elhagyatott bányák környékén. Ez a 19. századi bányászok ösvénye. Vigyázzatok, kicsit csúszós. Szerszámokkal sokkal nehezebb. De szükségünk van azokra a szerszámokra. Ne maradj le állandóan. Rick egy használaton kívüli tárnához vezeti őket. A bejáratnál egy halomércet találnak, amely több mint 1 évszázada itt hever. Amikor az érc napvilágra került, számtalan egyéb ásványi anyag volt mellette a kőzetbe zárva. A feladat az volt, hogy nagy kalapácsokkal szétzúzzák a követ, külön választva az értékes ércet. Szóval ezért hurcoltál fel minket ezen a meredek emelkedőn? Ne nyavajogj már. Hogy szétverjük a köveket? Amit itt végzünk, az kitermelés. A korábban félredobott anyagokat vizsgáljuk át újra, hogy akad-e köztük értékes darab, amit pénzé tehetünk. Ez a féle guberálás, de lehet, hogy valahol éppen ebben a kupacban lejjük meg a szerencsénket. A tapasztalatlan szem nehezen különbözteti meg az értékes rezet a többi hasznavehetetlen fémtől. Szép. Ez az, Rick. Lássuk, mit találunk.
Itt ez a rézszínű ásványi réteg. Ez egyrészt lehet, hogy réz, ami jó nekünk, vagy vaspirit, aminek egyáltalán semmi értéke nincs. Erről egyszerű módon megbizonyosodhatunk, csak meg kell kapargatni. Amint látjuk, megkarcolja a felszínét. Igen. Ez pedig azt jelenti, hogy puhább, mint az acél. Azaz rézről van szó. Ez réz? Gratulálok! Hát megtaláltuk? Rezet találtatok, gazdagok lesztek. Szűzkész szerencséje. Nagyon csinos darab. Csupán néhány tonnányi kell belőle, és vidám az élet. Elég sok van belőle, nézzétek. Van valakinél nagyító? Persze. A bányánál eltöltött nehéz nap után Alex és Peter arra is kíváncsi, milyen minőségű ércet sikerült kitermelni. Jó reggel! Hello, Mr. Chilvers! Az érc értéke attól függ, mennyi rezet tartalmaz. A bemérést John Chilvers, a falu becsüse végzi. Ez az a darab, amit be kell vizsgálni. Meg kell tudni, mennyi a valós értéke. Igen. A folyamat lényege, hogy megismerjük a rézérc valós réztartalmát, vagyis, hogy hány százalékban tartalmaz rezet. Ebből tudjuk meg, mennyire használható a rézérc. Értem. A becsüs munkája nagyon fontos volt. Ha a rézérc kevesebb, mint 5% rezet tartalmazott, nem is érte meg foglalkozni vele. John először kimér pontosan 20 grammnyi porrá tört ércet. Ehhez úgynevezett salakosító anyagokat adunk hozzá. Ahogy a forrasztásnál, itt is adalékanyagokat kell felhasználni, amelyek lehetővé teszik a fémek szétválasztását a kőzetben található egyéb vegyületektől. A tégelyt most a kemencébe rakjuk, aztán rácsukjuk a fedelét is. Jól alá kell gyújtani, hogy kellően felforrósodjon. Csak úgy sistereg. Nem kevesebb, mint 1000 fokos hőséget kell elérni odabenn. Ilyen hőfokon a réz megolvad, kifolyik a kőzetből. Nézzük csak, elég forró-e már. Most már meg tudom fogni. Látható, hogy körbeveszi egy nagy valami, amit csak salaknak nevezünk. Ezt le kell hántani róla. Rendben. Igen. Csak utána lehet lemérni a réz tömegét, ami, mint látható, elég picike darab. Igen. A 20 grammnyi érc 1 gramm rezet tartalmazott. Vagyis az anyag 1/20. 5%. Ami 5%. Ez szabja meg a rézérc minőségét. Mivel akkoriban szabott ára volt a rézércnek, az 5%-nak megfelelő értéken vásárolná fel. Az Edward korban az elektromosság terjedése révén mind több és több rézre volt szükség a húzalozáshoz. A legtöbb importból származott, de a rézérc kiguberálása még mindig kifizetődő, ugyanakkor fárasztó munka volt. Kocsma. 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 Február vége van. Alex megjavítatta az ekevasat, és végre sikerült befejeznie a szántást. De mielőtt nekiláthatna a vetésnek, még egy mozzanat hátra van. A boronálással készítik elő a magágyat a talajban. A magágy előkészítés a talaj szerkezetét, porhanyosságát jelenti. Olyan állagot kell elérni, amiben már lehet vetni. Ha a magok túl sekély taparást kapnak, a madarak meg mindenféle más állatok kiszedegetik, és nem kell ki semmi. Még a szél is elfújhatja a magokat. Ha meg túl mélyre kerülnek, akkor képtelenek kicsírázni. A termés létfontosságú a siker szempontjából. Éppen ezért elhívtak egy helyi szakértőt. Francis Mudge családja generációk óta foglalkozik növénytermesztéssel Devonban.
Óriási megkönnyebbülés, hogy Mr. Mudge eljött és ellát minket néhány jó tanáccsal. Remélem sikerül úgy hajtani a lovakat, hogy a magok a megfelelő helyre kerüljenek. Ahogy látom, egészen jó munkát végeztek. Azt mondják, ha a bakancsorrát nem lehet benyomni a magágyba, akkor az még nem elég jó, és a belevetett növény ott is marad eltemetve. De nekem úgy tűnik, ez tökéletesen megfelel a vetésnek. Oké. Mr. Mudge jóváhagyásával itt az ideje, hogy elvessék a magokat. Az Edward korban többé már nem volt kifizetődő búzát termeszteni az olcsó külföldi import miatt. Inkább másféle gabonákkal próbálkoztak. Mr. Mudge a korabeli gazdálkodók egyik nagy kedvencét, a zabot javasolja. Akkoriban még minden munkát lovakkal végeztettek, nem voltak traktorok, vagy legalábbis csak elvétve. A zabot azért termesztették, mert ez volt a lovak fő takarmánya. Ez jelentette az üzemanyagot a lovak számára, akik a kor fő közlekedési eszközét és munkagépét testesítették meg. A gazdaságokban szinte mindenütt termesztettek zabot. Azzal etették a lovakat, akik cserébe minden nehéz munkát elvégeztek. A magokat a korabeli legmodernebb vetőgép segítségével juttatják a talajba. Ez olyan, mintha Ben Hur kiugrott volna gazdálkodni egy kicsit. Gyerünk! Az egyik szememet végig az adagonon tartom. Figyelem, hogy mindegyik megfelelően működjön, semmelyik se akadjon le. Egyelőre úgy látom, mindegyik tökéletesen működik. Potyognak le a magok. Fantasztikus. Az Edward érában a búza ára soha nem látott mélységekbe esett. Csak otthoni kenyérsütéshez használták, mivel az olcsó importterményekkel nem tudtak versenyezni a piacon. Ezért kellett más, jobban jövedelmező gabonafélék után nézni, és az ab jó választásnak bizonyult. A kisebb-nagyobb településeken rengeteg lovat tartottak, így zabra mindig volt kereslet. Oké, ez megvan! A magok végre bekerültek a földbe. A bánya közelében a csurgatóvájú már régóta működik. Vajon 6 hét után sikerült némi rezetfoglyul ejteni benne? Látom, a jövőben részkereskedők leszünk. Hát, ha szerencsével járunk. Ez elég jó, nem igaz? Ez nagyon jó. Igen, az ott a sarkán biztos, hogy részbe vonat. Hát nem gyönyörű? Egy kis lerakódott rész. Ez csodálatos, Rick. Tényleg? Meg kell mondjam, nagyon elégedett vagyok. Én bíztam benned. Sosem kételkedtünk. Ezt szeretem hallani. Most csak le kell kaparnunk? Igen, pontosan. Csak kapard, és tessék, már le is jött. Szép, csak a mennyisége miatt aggódom egy cseppnyit. Azt nem mondom, hogy óriási résztömböket vártam, de az Edward korban mennyi pénzt lehetett ezzel keresni? Egy ilyen vájúval nem sokat, de ha felállítottak 100-200 darabot, amiket mondjuk havonta felkerestek, hogy levakarják róluk a rezet, akkor hamar gyűlt az anyag. Ha odafigyelsz a penikre, a fontok már jönnek maguktól. Pontosan. Ez egyelőre csak pár penit jelent. Hogy lehetett nagy pénzre szert tenni a bányákban? 2 lehetőség állt az emberek előtt. Az egyik a külföldi munka. Ha ehhez nem fült a foguk, szerencsét próbálhattak Cornwallban is. Cornwallban? Bizony, ott fura egy hely. A folyó túloldalán, Cornwall területén még jó pénz volt a bányaiparban. Itt nem rezet, hanem ónt termeltek. Az ón fontos fémnek számított az Edward korban. Ebben tárolták az ételt, használták forrasztáshoz, és különböző bronz ötvözeteket állítottak elő vele. Ahhoz, hogy Alex és Peter belevághasson az ónbányászatba, megfelelő szerszámokra, csákányra és fúróra volt szükségük.
Ezeket az eszközöket Morvelem kovácsa Simon Summers állította elő a számukra. Sok szerszám eltörött vagy elhajlott. A csákányok éle is hamar eltompult. Mivel nagyon sokan dolgoztak a bányákban, az eszközeik élesítése és javítgatása egésznapos elfoglaltságot biztosított a kovácsoknak. Oké, készen állunk. Az első feladat a Csákány hegyének megélesítése. Gyorsan megtisztítjuk a végeket. Ennél tovább nem kalapálom. A többit elvégzi a csiszoló. A Csákány hegye most kellően éles, de pillanatok alatt újra eltompulna, ha nem edzenék meg. Ez az eljárás óriási pontosságot igényel. A hegy legvégét a tűzbe tartjuk, mert csak ezt akarjuk felforrósítani. Most felteszem ide, és figyelem, hogy mi történik a hővel. Merre indul meg? Simon fokozatosan hűti le a fémet, ellenőrizve, hogy mennyi hő távozik belőle. Gyorsan ráteszem az üllőre, és megvárom, hogy az izzó terület felfelé kezdjen vándorolni. Ahogy a hő átjárja a szerszám hegyét, a színe is megváltozik. Ez árulja el a kovácsnak, hogy mennyire kemény az anyag. A különböző szín más és más felhasználási területet jelent. Ha forró acélt akarunk elvágni, akkor kéknek kell lennie a vágófelületnek. Ha fát fogunk vágni vele, tehát balta vagy fejsze készül, akkor bíborszínűnek kell lennie. Mivel ez egy csákány, amivel kőzetet fognak aprítani, sárgás színre várunk. Most itt kékes-lilás színű, de a legvégén a hegyénél már élénk sárga. Most kell gyorsan lehűteni. Ha a megfelelő színárnyalatnál történik a hűtés, a legjobb keménységi fok érhető el. A hegyénél most is sárga, egész élénk színű, majd itt olyan bronzosba csap át. Ez a csákány készen áll a munkára, már csak nyelet kell faragni hozzá. A bányászok 8 órát töltöttek a föld alatt, így élelmet is vittek magukkal, főként töltött tészta formájában. Sue, Iris és Judy helybéli hölgyek segítenek Ruthnak abban, hogy útravalót csomagoljon a fiúknak. Lényegében mindegy, mi kerül a töltelékbe? Igen, bármi benne lehet, ami otthon van, vagy amit megengedhetnek maguknak. Legyen mondjuk répa és hagyma is. Én először a krumplit teszem bele. A krumplival kezdi. És vékony karikákra kell vágni, nem kockázni. Persze, bolti chipset még nem rakhattak bele. Hát nem, csak vékony karikákat. A krumplit kis karikákra kell vágni. Egész kicsire? Igen, úgy jobban átsül. Nem kell több idő neki, mint a többi hozzávalónak. Utána jöhet a jó kis marhahús. Elég komoly adag kerül egy tésztába, látni, hogy egy komplett fogás lesz. A fűszerek, és utána lehet is csomagolni. Így, háromszög alakban? Igen, és kilapítgatjuk. Látom. És ez a kéreg része? Így van, ez a kéreg. Nagyon szép lett, csodás. Amikor befejezték az evést, a kérget mindig el lehet dobni. A végén elhajították? Igen, a kérget a földre dobták, hogy legyen mit enniük a csimbókoknak. Mi a frászkarika az a csimbók? A mai világban valami egészen illetlen szó kapcsolódik hozzá. Ők kismalók, emberkék, odalen élnek a bányákban. Komolyan? Kis koboldok? Igen. És az emberek valóban hittek az ilyesmiben? Igen, akkoriban sokan voltak babonásak. Minden ilyesmiben hittek. Mesés. Akkor lássunk neki, már csak 30 ilyet kell készíteni. Szia, Simon, hogy vagy? Velem minden rendben, köszönöm. Fel nem ismerném, hogy ez ugyanaz, amit neked adta.
Na igen, kicsit rendbe raktuk. Jól megtisztítottam. A fúrófejünket is megélesítetted? Igen, persze. Tom, ide hoznád a fúrófejet? Itt látható, hogy megedzettük a hegyét. Látjátok a sárgás árnyalatot? Pont a legvégén. Ezzel a legjobb követ törni. Csak oda csapni vele. Kemény munka. Sok sikert hozzá. Nagyon köszönjük. Ezeket most magaddal viszed? Igen, én gyűjtöm be a nehéz szerszámokat, Alex meg a kaját. De jobb is így, mert én már útközben felfalnék mindent. Minden jót! Viszlát! Látom, beindult a nagyüzem, Rose. Jól néznek ki, nem igaz? De, csodásan. Viszem is őket. Rendben, de ne feledd, a kéreg a csimbókoknak jár. A kéreg a csimbókoknak? Valaki elmondaná, hogy mit jelent ez? Ne egye meg a tésztakérgét. Azt le kell dobni a bányákban élő kismanóknak, hogy ne haragítsák magukra őket. Aha, a csimbókoknak. Sokat ittak sütés közben? Szerszámokkal és élelemmel felszerelkezve ideje átkelni a folyón Cornwall felé. Szép jó napot mindenkinek! Hello, Joshua, hogy van? Remekül. Régi jó ismerősük Joshua Preston szállítja át őket. Milyen az élet errefelé? Nem láttam magukat már vagy 2-3 hónapja. Hideg volt, nedves és elkeserítő. Elég kemény telünk volt. Na persze most a föld alá mennek, ahol jó meleg lesz. Ezek a srácok is megmondhatják. Kellemes meleg van odalenn, nem sokára izzadni fogtok. Csak meg kell engedni néhányszor a Már csákányt. munkát is találtak a számunkra? Ó, igen. A folyó mentén a völgy ipari emlékművei sorakoznak. Elképesztő. Micsoda ipari központ lehetett itt? Az Edward korban ezek a mélyszégetők éjt-nappallá téve üzemeltek. Ma mindegyik kísértetiesen elhagyatott. Oké. Nagyszerű. Tessék csak. Csákányok, fúrók, karbidlámpa. A legjobbakat. Köszönjük. Freddel most vitorlázgatunk egy keveset, hát ha a tengeren nagyobb szerencsével járunk. Köszönjük! Mutasd az utat. Vezess minket. Üdv Cornwallban, Már Peter. is félek. Elég ijesztő hely, az biztos. Rick az Edward király bányába vezeti őket a Cornwalli Camborneban. A hely egy évszázada semmit sem változott. A legmodernebb korabeli technológiával rendelkező üzem egykor ónt termelt a kibányászott ércből. Először tehát a mélybe kell hatolniuk, hogy felszínre hozzák a kőzetet. Ehhez rég elfeledett módszereket alkalmaznak. A most bemutatott technika klasszikusnak számít. A 19. századra jellemző. Kézifúró gyertya. Fontosnak tartottam, hogy kipróbálják. Persze. Csak hogy érezzétek a nehézségét. Ezt a csodás új csákányt fogod használni? Ezzel váljunk lyukat? Hol kell kezdeni? Honnan tudom, hogy jó helyen járok? Az Edward korban dinamitot használtak az érc kirobbantásához, ám azt a lyukat, ahová a töltet került, kézzel kellett kifúrniuk. Milyen sebességre számíthatunk? Ha 1 méterre be tudtok fúrni néhány óra alatt, akkor le leszek nyűgözve. 1 méter? Ha már erről beszélünk, sok itt dolgozó fickó hétvégente versenyeket rendezett. Egymás mellett fúrtak időre. A rekorder 13 perc alatt 15 centiméterre jutott. 13 perc és 15 Gránit van, centi. ami keményebb ennél. Tehát 6 napot töltöttek lenn a bányában. És aztán vasárnap Pontosan. versenyt fúrtak egymással. Nos, Phil és én most lelépünk egy időre. Sok sikert! Viszlát! Jól van. Én itt próbálom.
Totál mellé ütöttem. Majdnem a válladat találtam el. Ezért néztem rád úgy, nehogy megsebezz engem. Hogy állunk, Peter? Az elején nagyon jól ment. Most is mélyül a lyuk, de már kisebb ütemben. Gondolj bele, milyen hatalmas mennyiségű kőzet van a domb alatt. Mekkora ez a bánya, és ahhoz képest mekkora lyukat fúrtunk ennyi idő alatt. Az élet nem könnyű egy bányában. Egy valamit megtanultunk. Többé sosem morgunk a birtok miatt. Most is mennyire jutottunk? Majd meglátjuk. Már majdnem 8 centi. Száguldunk. Amíg a fiúk a bányában dolgoznak, Ruth a korabeli Devon egy másik fontos tevékenységével, a csipkeveréssel ismerkedik. Üdvözlöm, Ruth, jöjjön be. Köszönöm. Pat Perryman több mint 40 éve készít Honiton csipkét. Nagyon sokan foglalkoztak ezzel, néha csoportosan, de inkább mindenki a saját otthonában. Az egyik hölgy készítette az összes levelet, a másik a virágokat. Aztán a legügyesebbek összeillesztették, ők hozták létre a csipke végleges formáját. Honiton városkája világhírűvé vált a finom rajzolatú, gyönyörű csipkék révén. Egykor Kelet-Devon lakóinak fele csipkeveréssel foglalkozott. Csak finoman meg kell húzni a szálakat. A minták bonyolultsága hihetetlenül időigényessé tette a munkát. 9-10 óra alatt mondjuk 6 négyzetcentimétert lehet elkészíteni. Ráadásul a könnyebbik fajtából. Itt van például ez a darab, ami semmi komoly, csupán egy kézelő, mondjuk egy blúzra. 1, 2, 3, 10, 11, 12, 13... 200-250 óra lehet? Igen. De jó ég, egyetlen kézelő. Nem is tudom, mondjuk 10 fontot kérhetek óránként? Körülbelül. Akkor egy ekkora csipke 2000-2500 fontot ért. Így van. A férjek akkoriban csipkét vásároltak a feleségüknek ékszerek helyett. Minél előkelőbb volt a csipke, annál vagyonosabb a család. Az Edward korban, Honitonban minden fiatal lány megismerkedett a csipkeverés művészetével. Először ez a pár, utána ez. Tehát fölötte megy át? Igen, és ez a kettő. Ezek meg oda? Pontosan. Ezt a párt mindig el kell tenni az útból. A kézműves tudomány gyökerei a 16. századig nyúlnak vissza. A lényege, hogy előre meghatározott mintákat alakítanak ki az egymásba szőtt fonalak révén. Mindig a jobb borsót, soha nem a balt. 1, 2, 3, mindig ugyanúgy. Erre szoktam azt mondani, hogy ha valaki el tud számolni 3-ig, ezt is meg tudja tanulni. Most kell létrehozni a szegélyét. Most megmutatom, de legközelebb már egyedül kell csinálnia. 1, 2, 3. Ez a pár mögötte marad. Tartsa egyenesen. Ezt egy életen át lehet gyakorolni. Hamar nyilvánvalóvá válik, ez nem egy délutános tanulási folyamat. Naponta 8-12 órát foglalkoztak vele. Voltak erre szakosodott iskolák egész kisgyerekeknek. Igen, 5 éves kortól. Reggel 8-tól este 8-ig. 1870-től kötelezővé vált az iskoláztatás. De Honitonban csak 1903-ban valósult meg ez. Szóval a gyerekek a csipkeverés miatt nem tanulhattak? Igen, így van. Nem engedték iskolába őket? A szülők azt mondták, az én lányomnak csipkét kell vernie, nem engedhetjük el az iskolába. De 1903-ban Devon járás tanácsa közbeszólt. Kompromisszum született, ezután csak fele időt töltöttek ezzel a gyerekek. Délelőtt iskolába jártak, délután csipkét vertek. Csak 1960 után vált teljesen iskolán kívüli tevékenységgé. Addig bele volt építve a tantervbe. Tudom, hihetetlenül ódivatúnak hangzik. Ez megdöbbentett. De közben figyelem, hogy mit csinál, mert így nem fog sok pénzt keresni. Gyakorolni kell. Ebben a tempóban soha nem fogok. Gyakorolni. Odaértetek már? Nem, viszont jól kifáradtunk. Szerencsére itt a segítség. Az Edward korban egyre több területen jelentek meg a különféle gépek. Ez például egy sűrített levegővel hajtott fúrógép. Aha. Ugyanazt csinálja, amit eddig ti, csak sűrített levegő hajtja.
A sűrített levegős fúró brit találmány, amely az Edward korban hódított. A bányán kívül felállított gőzgép termelte az energiát, amelyet csöveken szállítottak le a mélybe. Elméletben meg kellett volna könnyítenie a bányászok életét. A gyakorlatban azonban volt egy nagy hátránya. Az első világháború előtti fúróknál nem létezett semmilyen porszűrés. Értem. Így aztán jó sok port fogtok belélegezni. Akik például kvarc vagy más hasonló kőzet közelében dolgoztak, nem számíthattak hosszú életre. Ezek a gépek ki is érdemeltek maguknak egy gúnynevet. Mi volt az? A korai fúrókat özvegycsinálóknak nevezték. Szóval mi most egy özvegycsinálóban fogunk dolgozni. Pontosan, ez is egy özvegycsináló. Na, akkor lássuk. Készen álltok? Mehet? Ennél idegesebb még nem voltam, bármibe fogtunk is eddig. Én tartom a kezemben a fúrót, úgyhogy nyugi. Ez a fúró 1 perc alatt végzi el azt a munkát, ami emberi erővel 1 óra alatt készül el. Tessék, uraim! Ennyit a kézi fúróról. Ez tartotta lendületben a bányaipart az Edward érában. A bányászok sokkal gyorsabban tárhatták fel az érclelőhelyeket, így hamarabb került felszínre az anyag. Ez volt az angol bányák megmentője. Világos. Tudja a folytatást? Nem, teljesen elvesztem. Párossal egy hármas igen, csavar. igen. Morvelenben a dolgok eléggé rosszul állnak. Annyi mindent kellett volna megtanulnom ilyen rövid idő alatt. Ezért mondjuk, hogy egy hosszú tanulási folyamat része. Legalább hetente egyszer jönnie kéne 1 éven át. Ennyi időbe telik? És ez csak az alapok alapja. Na igen, nem könnyű. Egy korabeli felnőtt életét elképzelve lehetetlennek tűnik. 4 vagy 5 gyerekkel, meg egy férjjel. Kizárt dolog, hogy időm lenne ilyesmivel pénzt keresni. Nem valószínű. Nem hiszem, hogy számíthatnék erre egy kis zseppénzt remélve. Legfeljebb csak szórakozásként. Az Edward korra a csipkeverés kihaló félben volt, így nagyon sok nő maradt bevételi forrás nélkül. A drága kézzel készített csipkék nem tudtak versenyre kelni az olcsóbb, gyárakban előállított változattal. Azonban Ruth rátalált egy másik pénzkereseti módszerre, amely szintén a csipkékhez kötődik. Akkoriban mindennapos volt, hogy a csipkéket arra szakosodott tisztítókba küldték. Ez lényegében olyan háziasszonyokat jelentett, akik tökére fejlesztették ezt a módszert. Ahogy látom, egy gyönyörű darabot bíztak rám. A Honiton csipke kivételesen finom és részletgazdag. Egyszerűen kimosva könnyen tönkre mehet a minta. Most beleteszem a vízbe, és hagyom, hogy kiázzon. A tisztítók óvatosan lemvászonba csomagolták a csipkét. Elég szürke lett a víz. Nem tudom, miben tapicskolok. Az anyagot ezután ki kell szárítani. Úgy tűnik, a módszer hatékony volt. Nézzék, milyen patyolatfehér lett. A cél az, hogy a csipke megőrizze tartását, és tökéletes szépségben kerüljön vissza a gazdájához. Elképesztően nagy munka lehetett egy ilyen mosás. Most, ahogy a figurákat számolom, ha egy valaki készítette ezt a csipkét, legalább 1 éves munkája van benne, vagy inkább több. Ha mostani árakon számolom ki a keresetét, egy vagyont kapna. Annyira félek, hogy valamit rosszul csinálok, és az egész tönkre megy, Istenem. Jól van, eresszük le! A bányában eközben elkészült a lyuk. Rick most bemutatja, miként robbantották ki egykor a kőzetet dinamittal.
Először is kell néhány centiméternyi gyújtózsinór. Ebből vágjál le nekem úgy 60 centit. Ez jelentette a menekülési időt. A robbanás időzíthető volt. Értem. Ez a 60 centi nagyjából 1 perc alatt ég el. Ennyi időnk lesz arra, hogy biztonságos helyre jussunk. 1 perc. Bizony, az rengeteg idő. A következő lépés a detonátor felszerelése. Ebben van a robbanóanyag, ami nem más, mint a mennydörgő higany. Bocsánat, mi a neve? Mennydörgő higany. Mennydörgő higany. Remélem jegyzetelsz. Utána következik maga a dinamit. Az egész töltetet behelyezzük a lyukba. Jól be kell nyomkodni egészen a mélyére. Oké. Kérek még egy kis anyagot. Ott bőven van. A sisakomon. Ez megakadályozza, hogy a robbanás kilökje a töltetet. Nekünk az kell, hogy minden energia odabenn maradjon, és a kőzet robbanjon ki. Készen állunk. Azt ajánlom, szedjétek a lábatokat. Oké, már itt sem vagyunk. Örültünk, hogy megismerhettünk. Robbantás! A bányászok jól megérdemelt ebédjüket fogyasztják. Elég kényelmesen ültök? A legenda szerint a tészta kérgét azért alakították így, hogy a bájárok piszkos kézzel is megfoghassák. Rick azonban másképp tudja. Általában egy papírt vagy valami hasonlót tettek köréje, azzal fogták meg. Így tiszta maradt, és az utolsó falatig is el lehetett fogyasztani. Nem kell hallgatni azokra a botorságokra, hogy a kérget el kell dobni. Szóval akkor nem kell megetetni a csimbókokat? Dehogy is. Kár lenne a finom tésztáért. Jól van, emberek, vár a munka. A csapat felszínre hozza a kirobbantott kőzetet, hogy kinyerjék belőle az ónt. Először is meg kell vizsgálni a hasznos anyag tartalmát. Ezt a munkát Tony Clark becsüs végzi el. Látom, élvezed a munkát. Nagyon is. Egy becsüstől mindenki azt várja el, hogy tisztességesen végezze a munkáját, amikor meghatározza az óntartalmat. Igen, ez így van, hiszen ennek alapján dől el, ki mennyi pénzt kap a felhozott kőzet után. Előfordult, hogy a becsüs megkárosította a bányát? Nem, a mérleg nyelve mindig a bányatulajdonosok felé billen. És önt a tulajdonosok fizetik? Igen. Oké, akkor már minden világos. A porrá tört kőzet kiértékeléséhez Tony vizet tölt egy lapátra. Most megmozgatjuk, és a nehezebb ércek a szélére sodrodnak. Ezek ugyanis nagyobb lendületet szereznek, így jutnak el távolabbra a lapáton. Látják, ahogy mozognak? Ez az érc, amiben az ón van. Mivel elég sokat látok, érdemes folytatni a mérést. De ne felejtjék, hogy maguknak kell fizetni a gyertyákért, a robbanószerért, lényegében minden költség magukat terheli. Tehát a végén még veszteségesek is lehetünk. Igen, akár. Tony elemzése kimutatja, hogy a kőzet 3% ónt tartalmaz, ami már gazdaságossá teszi az érc kibányászását. A csapat ezután Nigel McDonaldot keresi fel, aki a feldolgozásért felelős. Örvendek, hogy vannak? Peter vagyok. A sziklák feldarabolását általában nők végezték, akiket fejtőnőknek neveztek. A 19. század fordulóján még 20-30 fejtőnő dolgozott a mögöttünk látható üzemünkben. Ez volt a munkahelyük? Itt törték szét a nagy köveket, hogy beadagolhatóak legyenek a gépekbe. Kézzel válogatták szét a hasznos ércet a selejttől. Értem. Miután feltörték a követ, a gépek elvégezték a többi munkát. A kőzetet kemény prések borították. Ezt átszűrték, méret alapján külön választva a részecskéket.
Ebben a rázótálcák voltak a segítségükre. Az Edward királybánya egykor évente több ezer tonna kőzetet dolgozott fel. Ma már az egyetlen fennmaradt minta példája az ilyen üzemeknek. Ruth a gépsort szemléli, amely sok ember munkáját helyettesítette. Ez egy egészen modern gépezet. 1905-ben állt munkába. Akkoriban csúcsminőséget jelentett. Így igaz? Hány ember munkáját váltotta ki? 4-5 személyét. Tehát 5 állással kevesebb. Mesés szerkezet, de sok pénzt kivett a családok zsebéből. Ez így van. És a legnagyobb részük nő volt, nem igaz? Fiatal nők. Fiatal nők és kisfiú. A fejtőnők. Igen. Őket nevezték fejtőnőknek, akik az itt dolgozó bányászok feleségei lányai voltak. De a fiúk is itt dolgoztak, amíg nem mehettek le a bányába. 11-12 éves kor előtt nem engedték le őket. A gépek megjelenése az egész rendszert felborított. És a társadalmat is. Igen, a társadalmi berendezkedés is megváltozott. A folyamat a végéhez ért. A bányászok 3% ónt tartalmazó kőzetet hoztak fel a mélyből, de vajon mi a végeredmény? Mennyi az arány most? Azt mondanám, hogy úgy 60-65% nehezen mozdul meg a vízben, ami arra utal, hogy elég nehéz, jó minőségű anyag. Felhasználható az ón ötvözéséhez is. Végül is megérte a fárasztó és nehéz munkát. Cornwall területén még a 20. században is virágzott az ónbányászat. Az utolsó bánya 1998-ban zárt be. A kemény munka után mindenki felidézi a napot. Köszönöm. Ne feledjétek, ti vagytok a tanítványok, így a jövedelem oroszlán része az enyém. Ami nem túl sok. Majdnem olyan kimerítő, mint a csipkeverés. Inkább maradunk a birtoknál. Tudjátok, ez egy kihalófélben lévő iparág volt. Ha valaki ezzel kereste a kenyerét, mindenképpen kiegészítő jövedelemre kellett szert tennie a mezőgazdaságban. Vagyis csak ezt tehették. Igen. A cornwalli bányászok a világ minden szegletébe kirajzottak. Rengeteg bányát töltöttek meg az új világban, Dél-Ausztráliában, Észak-Amerikában és Dél-Afrikában is. Akkoriban született az a vicc, hogy a bánya definíciója egy mély üreg a földben, aminek az alján néhány cornwalli fickó robotol. És ez nem is járt messze az igazságtól. Az az igazság, hogy a bányászat lenyűgözően érdekes. Nem is hittem, hogy ilyen komoly történelemmel bír. Hatalmas kaland volt a számunkra. Ígyunk a bányászokra. Egészségünkre. Some shovels in our hands, a mining we will go. And we all work at Willie Lizzy, and when the bow is knocked, we all live in the engine house and make the best of that. Oh, a mining we will go, boys, a mining we will go. With picks and shovels in our hands, a mining we will go. Oh, yeah. A következő részben bemutatjuk az Edward-kori gazdálkodó egy napját, a reggeli teendőktől kezdve. A tüdő már átkozottul ég. A nappalon át. Késő estig. Ígyunk az Edward-kori gazdálkodóra. Egészségünkre!